Sziasztok, a nevem Karolina, üdvözöllek a csatornámon. Mark Landi 2025 májusában lett feltételesen szabadlábra helyezve, miután több mint 23 évig börtönben volt. Az új-zélandi férfit még 2002-ben ítélték el felesége és 7 éves lánya meggyilkolása miatt. Miért tette? A felesége életbiztosítására volt szüksége, hogy kifizessen milliós tartozásának egy részét. De ha megoldott, akkor miért beszélek róla? Ez Új-Zéland egyik legvitatottabb esete. Sokan úgy gondolják, hogy a férfi vagy ártatlan, vagy pedig nincs, és nem is volt elég bizonyíték arra, hogy elítéljék. Lacey és Connor Peterson történetének bemutatásával kezdtem ezt a vitatott, de megoldott esetekről szóló videós sorozatomat. Nem lesz sok ezekből, mert nem szeretek megoldott esetekről beszélni. Kutatás közben több hasonlót is találtam, kiválogattam azokat, melyek számomra is fejtörést okoztak, és ahol látom mindkét oldal nézőpontját. A mai téma kutatását ezzel a publikációval kezdtem. Két true crime író, Netta Newbound és Marcus Brown írta, és sokat segített abban, hogy kapjak egy alapötletet az esetről. Nyilván mindent ellenőriztem, és el kell mondjam, hogy nem rossz alap, de nem is a legjobb. Egyáltalán nem részletes, és az információkat benne ki kellett egészítsem további olvasmányokkal. Van ez a könyv is, ennek csak az utolsó fejezetét használtam fel. Steve Bronias új-zélandi újságíró írta, ő ott volt Landi második 2015-ös bírósági eljárásán. A könyv maga fejezetenként más-más esetet mutat be, nagyon jól van megírva, pontosan és érdekfeszítően mutatja be a tényeket, ha lesz időm, biztos elolvasom a többit is. Felhasználtam ezeket a bírósági iratokat. Landinak 2 eljárása volt, egy 2002-ben, a másik 2015-ben, és mindkettő után bűnösnek találták. Ezt a cikket 2009-ben publikálták, és Mark White újságíró írta. Ő beszél olyan bizonyítékokról, melyek nem voltak bemutatva az első eljárás során, és melyek akkoriban kevésbé voltak köztudottak. A Beyond the Darklands valódi bűnügyekkel foglalkozó televíziós műsor is beszélt az esetről. A harmadik évad 4. epizódjában van szó Landi esetéről, de sajnos én ezt nem találtam meg online. Megtaláltam viszont egy másik televíziós műsort, a What's Your Verdict-et. Magyarul a címe azt jelenti, hogy mi az ítéleted, és elég érdekes az ötlet mögötte. Minden epizódban más esetet mutatnak be, behoznak átlagos embereket, bemutatnak nekik egy esetet, és ők kell döntsenek, mint egy második nem hivatalos esküdtszék, hogy a gyanúsított szerintük bűnöse vagy sem. Nagyon jó információk vannak benne, de kell figyelmeztesselek, hogy rendkívül grafikus. Késő este kezdtem el, mert ennyi eszem van, és nagyon váratlanul ért, hogy mennyire élethűen alkották újra, színészekkel persze, a gyilkosság pillanatait. Van egy weboldal, amit olyan emberek hoztak létre, akik Landi ártatlanságát hirdetik. Az oldal elég hiányos, bár találtam itt olyan bírósági dokumentumokat, amit máshol nem, szóval ennyiben hasznos volt. Felhasználtam sok más újságcikket is, ezek a leírásban lesznek. A New Zealand Herald újság és ez a weboldal is jelentősen tudósított az esetről, nagyon hasznos volt itt minden. Minden pénzösszeg új-zélandi dollárban lesz megemlítve, és ha nem felejtem el, akkor felteszem a képernyőre forintban is, szóval amikor azt hallod, hogy dollár, akkor már nem teszem hozzá, hogy új-zélandi dollárról van szó. Nem fogom feltételezni a férfi ártatlanságát, kerülök majd olyan kifejezéseket, mint ha bűnös, vagy pedig ha ő tette. Az esküdtszék elítélte, tehát hivatalosan ő bűnös. Remélem nem kell mondjam, hogy légy szíves, ne zaklassatok senkit, akiről ma szó lesz. Mark Landi jelenlegi lakhelyét, tartózkodási helyét nem legális publikálni. Ezzel a korlátozással biztosítja az új-zélandi állam, hogy azok, akik szabadlábra vannak helyezve, megkapják a lehetőséget, hogy vissza tudjanak illeszkedni a társadalomba. 2000-ben vagyunk. A Landi családnak 3 tagja volt. 38 éves Christine Marie, 43 éves Mark Edward és 7 éves lányuk Amber Grace. Mark, akit csak Landinak fogok nevezni, mert minden forrás így teszi, 1958-ban született. Christine 1962-ben. 1978-ban találkoztak egy cserkészettel kapcsolatos eseményen. A The Grand Show című színpadi produkción dolgoztak mindketten, a férfi a színfalak mögött, a nő pedig a színpadon. Ha jól értem, egy ideig barátok voltak, valamikor 1980 körül jöttek össze, és 1983-ban házasodtak meg. 1986-ban vettek egy új házat Új-Zéland északi szigetén lévő Palmerston North városában. A Karamea Crescent 30 szám alatt laktak. A város itt van, ma körülbelül 91 000 ember él itt. Amber 1993. június vagy július 9-én született, a források különböznek.
A pár nagyon örült, mert hosszú ideig nem sikerült teherbe esni. A lány óvónénie nyilatkozik majd a médiának, hogy a szülők nagyon szerették a gyermeket, a szemük fénye volt. Bármire szüksége volt, vagy bármiben segíteni kellett, ők egyből ugrottak. Landi fiatal korában építőmunkás volt, majd feleségével együtt megalapították a Mark Chris céget. Mosókagylókat, csapokat és asztallapokat adtak el. A férfi volt az utazóügynök, aki autójával bejárta az északi sziget területét, és új klienseket talált, valamint megtartotta a kapcsolatot a már létezőkkel. Minden második héten Wellingtonba ment, és pár napot maradt itt. Krisztin volt az agy a cég mögött, ő intézte az online megrendeléseket, és éjjelig is fennmaradt, hogy megbizonyosodjon, hogy minden papír rendben volt. Amber jó gyerek volt. Nagymamája szerint öröm volt rá vigyázni, mert mindig szót fogadott. Ő szólt a felnőtteknek, mikor eljött az alvás ideje, és aztán elalvásig vagy olvasott, vagy pedig zenét hallgatott. 3 éves kora óta táncolt, és főleg azt imádta, hogy előadások közben a legszebb táncruhákat viselhette. A pár rendkívül szociális volt, nagy baráti körrel rendelkeztek. Gyakran rendeztek házi bulikat, és hívták meg az ismerősöket barbecuezni. Mindig Landi főzött, és Krisztin volt az, aki intézte a szórakoztatást. A helyi borklub tagjai is voltak, szerették a különleges, minőségi borokat. A családtagok és a barátok szerint jó házasságuk volt. Soha nem látták őket veszekedni, és kívülről úgy tűnt, hogy odáig voltak egymásért. Később kiderül viszont az is, hogy voltak problémák azzal, hogy Landi sokat ivott, és a szexuális életük is hanyatlóban volt. Az üzleti világban úgy ismerték Landit, mint aki szeretett a pénzről és az alkoholról beszélni. Dicsekedett a legújabb befektetéseiről, meg hogy mennyit bír inni. Ettől függetlenül sokan ismerték és kedvelték, professzionálisan viselkedett és betartotta az ígéreteit. A család cége nem ment a legjobban, de életképes volt. A forgalmazójuk elmondta, hogy mindig volt legalább $100,000 tartozásuk. Ezt fizetgették, majd ismét lemaradtak, de a férfi kedvelte őket, és nem tervezte megszakítani a kapcsolatot. A család egy $115,000 értékű házban élt, melyen 2 jelzálog is volt. Landi egy Ford Fairmontot vezetett, ez bérelt volt. 2000 elején Landi és egy a mai napig meg nem nevezett üzlettársa vettek 2 egymás melletti földterületet, összesen 44 hektáros földterületet, Hawke's Bay-ben. Ez egy borvidék, és azzal a céllal vették, hogy ők is belépjenek a borkészítés világába. Ez egy feltétel nélküli adásvétel volt, és a források nagyon különböznek, hogy mennyit kellett volna érte fizetni. Szerintem a legpontosabb, hogy $1,2 millió vették meg. A fizetés első határideje február volt, és mikor a február eljött, de nem fizették ki az összeget, akkor egy 14,5%-os büntetést tettek az eredeti összegre. Ez napi $600 büntetési díj volt. A földterület tulajdonosai C. Morrison és D. Twigg a fizetés végső határidejét augusztus 30-ára szabták ki. Augusztus 30-a lesz majd Krisztin és Amber gyilkosságának napja is. Nem tudjuk amúgy, hogy a férfi és üzlettársa mire gondoltak, mikor megvették a földterületet. Több embernek is dicsekedtek, hogy vannak befektetők bőven, és ebből akarták ezt finanszírozni, de úgy tűnik, hogy ezek a befektetők nem léteztek. Egy nő, az üzlettárs családi barátja elmondja majd, hogy ő hajlandó lett volna olyan $4,000 befektetni. Landi viszont azt mondta, hogy ez a nő $1,7 millió ígért. Nem tudjuk, hogy az üzlettárs mondta ezt neki, vagy pedig a férfi tudva hazudott erről. Ami biztos, hogy nagyon optimistának tűnt a befektetéssel kapcsolatban, miközben Krisztin több ismerősének is elmondta, hogy nem tudott aludni, annyira felzaklatta, hogy naponta nőtt a tartozás. 2000 elején volt az is, hogy a Landi házaspár megnövelte az életbiztosításukat. Azt lehet sok helyen olvasni, hogy ezt Landi kérte, de nem igaz. B. Parsons, a Tower Insurance nevű cég egyik munkása tanúskodik majd, hogy ő volt az, aki ajánlotta, hogy emeljék fel a biztosítást $1 millió. A pár csak $500 millió mellett döntött, mert az 1 milliós túl drága lett volna. Mindkettőjükét fel akarták emelni, de végül csak Krisztinét tudták, mert Landinak túl sok betegsége volt. Az egész valamikor július-augusztusban történik, később nagy hangsúly lesz fektetve arra, hogy ez volt az indíték a gyilkosságra. A férfi meg akarta kapni a $500 millió. Viszont az új szerződés nem lépett hatályba, amikor a gyilkosság megtörténik. Ez azt is jelentheti, hogy ő ártatlan, vagy hogy nem a pénzért ölte meg őket, vagy hogy egyszerűen abban a hitben volt, hogy ez már hatályba lépett.
A gyilkosságok után a biztosító kifizetett $75,000 a családi elzálogából, de Landi soha nem kapott ebből a pénzből. Augusztus 29-e, kedd. Egyszerre fogom bemutatni Landi és Christine napját. Ők két különböző városban lesznek. A legfontosabb időpontok a képernyőn lesznek. Aznap reggel Landi Wellingtonba készült a szokásos kéthetes üzleti útjára. Reggel még elment feleségével egy lámpabúrát venni. Nemrég újították fel és festették ki az egyik vendégszobát, és ezt akarták kidíszíteni. Vásárlás után a férfi elindult Petoniba. Ő ebben a kisvárosban a Forshore Motelnél szállt meg mindig. Délután Christine elment Amber elé a suliba, majd elmentek táncórára. Egy előadásra készültek a gyerekek, és jelmezigazítás volt. Olyan 16 óra 30 körül ért ez véget. 17 óra 30-kor Landi a motelhez ért, majd mobilon beszélt vagy lányával, vagy feleségével 17 óra 38 percig. Ők a McDonald'sba készültek, vacsorát akartak venni. A rendőrség később megtalálja a McDonald's számlát a házban, ami 17 óra 43 vagy 45-öt mutatott. A papírzacskót és az ételek csomagolásait is megtalálják a házban. Ez egy nagyobb rendelés volt, egy csirkeburger, egy halburger, 9 csirkenagget, egy nagy és egy közepes méretű sült krumpli és 2 almás pite. A gyomortartalom fontos lesz később a halál idejének megállapításához. A férfi azt mondta, hogy miután beszélt családjával, elment a tengerparthoz, és itt autójában ülve olvasott, majd pedig visszament a hotelhez, ahol megivott fél üveg rumot és tévét nézett. Christine 18 óra 56-kor beszélt barátnőjével Julie-val telefonon. Azt mondta a nőnek, hogy férje szerdáig nincs a városban, és nem említette volna, hogy ő hazajönne, ez később fontos lesz. Landi 20 óra 28 vagy 29 perckor felhívta az üzlettársát, a mobiltelefon adatai bizonyítják, hogy ezt Petoniból tette. A család számítógépét 22 óra 52 perckor kapcsolták ki. 23 óra 45 perckor Landi egy prostituáltat rendelt. A nő szolgáltatása $140 került, és olyan 0 óra 48 perckor már el is hagyta a motelszobát. Augusztus 30-a, szerda. A hotel menedzsere reggel 7 órakor látja Landit. Ő többször is megpróbálja felhívni a családját, de senki nem veszi fel. Valamikor 9:30 és 10 között aztán Christine egyik barátnője felveszi a telefont, és azt mondja neki, hogy Christine elfoglalt, de mindjárt visszahívja. Landi még nem tudja, de családját korán reggel holtan találták. Korábban reggel 9 körül Christine testvére Glenn elkezdett aggódni, mikor senki nem vette fel a telefont. Valami papírokat kellett a nő megírjon neki, és fontos volt, hogy aznap vegye őket át. Elment a házhoz, és az egyik hátsó tolóajtót nyitva találta. A házba érve az első, amit látott, Amber holtteste volt. A gyermek a folyóson volt, a szülei hálószobájának ajtajánál. Christine a hálószobában volt, az ágyon feküdt. Mindkét áldozatot fejszével halálra verték. Karen, Christine egyik barátnője is megérkezik a házhoz, a szokásos napi séta miatt volt itt, de mielőtt bemehetett volna, Glenn megállította, és elmondta, mi történt. A mentők és a rendőrség is kijön a helyszínre, majd Karen lesz az, aki felveszi a csörgő telefont, és azt mondja Landinak, hogy Christine csak elfoglalt. Vagy nem akarta felzaklatni a férfit, vagy a rendőrség kérte meg, hogy ezt mondja. 11 óra 40-kor Landi felhívja barátját Stuartot, és megkérdezi, hogy beszélte ő vagy felesége Christinnel. Stuart elmegy a család házához, és 11 óra 52 perckor vissza is hívja a barátját, és elmondja, hogy siessen haza, mert a rendőrség elkordonozta az utcát. 13 óra 15 perckor a férfi visszaérkezik a városba, még mielőtt a házához érhetett volna, a rendőrség megállítja, lefoglalják az autóját, és beviszik a rendőrkapitányságra. A következőkben lássuk, milyen nyomokat találtak a házban. A ház hátsó részénél volt egy angolul conservatory-nak nevezett rész. Ha a képernyőre néztek, ez az. Ez egy ilyen befedett teraszos rész, magyarul csak az üvegházfordítást találtam erre. Itt az egyik ablakot felfeszítették, és az ablak belső részénél egy véres kesztyűnyom volt. Az ablak melletti tolóajtó nyitva volt. Erre a képre hivatkozva erről az ablakról van szó, és erről a tolóajtóról. A családtagok szerint Landiék a másik dupla tolóajtót használták mindig, nem pedig ezt. Később kiderül, hogy Christine vére volt az ablaknál. A rendőrség arra a következtetésre jut, hogy a betörést megrendezték, és belülről nyitották ki, feszítették fel az ablakot. Szerintük Landi meggyilkolta a feleségét, majd mikor el akarta hagyni a házat, eldöntötte, hogy eljátsza a betörést, és eközben az ablakhoz ért a véres kesztyűjével.
A védelem azt állítja, hogy a gyilkos csak rá ereszkedett vagy rádőlt az ablak emerészére, miközben elpróbálta hagyni a házat. A házat nem fosztották ki. Az egyetlen dolog, amit elvittek, egy ékszeres doboz volt, ami Christine hálószobájában volt. Így nézett ki, több értékesebb ékszer is volt benne, és az ággyal szembeni szekrényen volt. A gyilkos fegyver egy tomahawk balta vagy tomahawk fejsze lehetett. Ezt csatabártként találtam meg magyarul, így néz ki, ha valaki tud jobb kifejezést, erre azt szívesen várom. Most beszélni fogok arról, hogy hogyan találták meg az áldozatokat. Christine-t az ágyban találták meg, és pucér volt. Brutális támadás áldozata lett, 10 vagy 18-szor verték fejbe fejszével, a források különböznek, és voltak védekezési nyomok is a testén. A sérülések nagy része az arcán volt, de néhány ütés a lapockacsontját, a karját és a tenyerét is érte. A két kezében összesen 21 hajszálat találnak majd. A feltételezés, hogy védekezés közben kitépte a gyilkos a haját. Ezek a hajszálak soha nem lesznek megvizsgálva, és 2003-ban a rendőrség vagy elvesztette, vagy megsemmisítette őket. Amber testét a hálószoba bejáratánál találták meg. Őt legalább egyszer vágták fejbe a fejszével. A lány pizsamában volt. Az elmélet az, hogy saját szobájában aludt, mikor hangokat hallott. Felkelt, és szülei szobájához ment, hogy megnézze, mi történik az anyjával. Innen akart menekülni, mikor meggyilkolták. Egyikőjük sem lett szexuális bántalmazás vagy erőszak áldozata. Minden nyom arra utal, hogy alvás közben zavarták meg a családot. Christine ágyban volt, szemüvege, ami nélkül nem látott, a tokjában volt, az ágya melletti éjjeli szekrényben. Az éjjeli szekrényen lévő lámpa ki volt kapcsolva, és a tévét is kikapcsolták. Mikor Glenn és Karen megérkeztek a házhoz, sötét volt. Egyes forrásokban azt írják, hogy csak a hálószobában volt felkapcsolva a villany. A rendőrség hamar úgy gondolta, hogy Landinak valami köze lehetett az egészhez. Voltak érdekesebb megnyilvánulásai a gyilkosság után. A férfi ugye Tonyba volt, mikor barátja elmondta neki, hogy elkordonozták az utcát. Ekkor ő állítólag azt mondta az egyik kliensének, hogy haza kell sietnie, mert valami történt a feleségével és a lányával. A gyilkosság másnapján elment orvoshoz egy már korábban megbeszélt időpontra, és beszélt a gyilkosságról, arról, hogy van alibije, és hogy nem sokára egy $2 millió üzleti ügyet zár majd le. Mikor napokkal később körbevezették a házban, hogy megnézze, mi hiányzik onnan, a hálószobába érve egyből megjegyezte, hogy az ékszerdobozt vitték el. Erre viszont a helyszínelők már sok mindent elvittek a házból, szóval érdekes volt, hogy más nem jegyzett meg. Hozzátette azt is, hogy idézem, örülök, hogy valamit elloptak. Azt mondta, hogy házassága kivételesen jó volt, de bevallotta, hogy egy ideje már nem feküdtek le egymással, körülbelül 3 hónapja, ez később fontos lesz, és az, hogy az évek során többször fizetett prostituáltaknak. Szeptember 7-én volt Christine és Amber temetése. Erre az esetet már felkapta a média, tudták, hogy Landi volt az egyik fő gyanúsított, és akarták látni, hogy hogyan viselkedik majd. A férfi végig zokogott, és 2 barátja kellett fenntartsa, hogy ne essen össze. Egyesek szerint nyilvánvalóan színészkedik, mások szerint valódi a fájdalma és a gyásza. Normális körülmények között soha nem tennék be felvételeket gyászoló családtagokról, de itt, mivel ez a felvétel a férfi ellen van használva, fontosnak tartom, hogy lássátok. Majd a bírósági eljárások során egy Jay Butcher nevű nő mesél arról, hogy novemberben egy borkóstolón volt, amin Landi is részt vett. A férfi többször azt mondta neki, hogy meg szeretné hívni magához, hogy főzne neki. A nő visszautasította, de ennek ellenére ő estére több üzenetet is küldött neki, melyben ismét meghívta a vacsorára. A szemtanúk és a bírósági eljárások bemutatása következik. Sajnos ez egy tipikusan olyan eset, amelyben bemutatok egy részletet, azt hiszed, hogy igen, ez a döntő bizonyíték Landi ellen, vagy jön egy kiegészítés, ami megint a nullához visz vissza, és fogalmat sincs, hogy miben higgyél. A szemtanúkról átláthatóság érdekében elmondom, hogy futólag több szemtanút is megemlítenek a források. Én csak 2 jelentősebbről beszélek most, mert róluk vannak részletek is. Az első 60 éves Margaret Dance, ő a családtól olyan 500 méterrel lakott, és 29-én 19 óra 15 perckor, vagy 19 óra 20 perckor épp kóruspróbára sietett. Autóval volt, és arra lett figyelmes, hogy a járdán egy kövér férfi gyorsan elszaladt mellette. Először azt hitte, hogy egy nő az, mert a személyen egy hosszú, szőke, göndör paróka volt, és futás közben ez mindig lelecsúszott. Mikor közelebb ért, látta, hogy egy férfi volt. A férfin a parókán kívül egy melegítő nadrág és felső szett is volt, felső félig ki volt cipzározva, és látszott, hogy alatta volt egy ing és egy nyakkendő.
Margaret a tévében látja majd Landi képét, és felhívja a rendőrséget, elmondja, hogy ő volt a futó parókás férfi. Az is később jut eszébe, hogy a ház elé volt parkolva egy sötét színű autó, pont olyan, amilyen a férfinek volt. Margaret saját bevallása szerint médium és fotografikus memóriával rendelkezik. Az első bírósági eljárás során tanúvallomást ad, és elmondja, hogy a médiumi képességeit, idézem, szándékosan kizárta, hogy teljesen tényszerű lehessen abban, amit látott és amire emlékezett. A második eljárás során már nem hívják be tanúskodni. Landi ekkor 130 kg volt, és jelentős egészségügyi problémái voltak, többek között a lábával is probléma volt. Az, hogy ő gyorsan szaladt volna, még azt az 500 métert is erősen vitatott. A másik kérdés, hogy ha álcázni is akarta volna magát, akkor miért viselte a melegítő alatt az inget és a nyakkendőt? Ha ez a szemtanúvallomás igaz, akkor az áldozatokat nem sokkal 19 óra után gyilkolták meg. Hogy a második szemtanúvallomás fontosságát megértsétek, kell tudjatok Christine szokásairól. A nő anyja elmondta, hogy Christine ritkán feküdt le 23 óra előtt, és Amber is csak 20 órakor kellett ágyban legyen. Már mondtam, hogy a család számítógépét aznap 22 óra 50 perckor kapcsolták ki, tehát ez beleillene a szokásos rutinba, ugyanis Christine szeretett szolitér kártyajátékot játszani a számítógépen lefekvés előtt. Landiék közvetlen szomszédja T. Tupája következő szemtanú. Ő a gyilkosság estén az udvarán volt, és édesapjával beszélt telefonon. Ez 22 óra 59 perckor volt. Mikor a Landi házra nézett, akkor felkapcsolva látta a villanyokat, valamint nyitva látta a tolóajtót is. Ha ez a szemtanúvallomás igaz, akkor úgy tűnik, hogy mégsem 19 óra körül gyilkolták meg őket, hanem valamikor 26 óra körül vagy 26 óra után, másnap ugye nem égtek a villanyok, kivéve talán a hálószobában. 2001. februárjára ugrunk, ekkor letartóztatják Landit. Az első eljárás 2002. márciusában kezdődött. 7 hetet tartott, és több mint 160 szemtanút hallgattak meg. A vád által bemutatott elmélet a következő. Mikor aznap este a férfi beszélt a feleségével, akkor megmondta neki, hogy feküdjön le korán, és ő majd hazavezet, és szeretkezhetnek. Christine korán lefektette lányát, saját maga is ágyba ment, és várta férjét. Landi 19 óra után nem sokkal érkezett meg a városba, és körülbelül 500 méterre parkolt le a háztól. A házhoz szaladt szőke parókájában, és megölte a családját. A gyilkosság után beállította a számítógépet, hogy az azt mutassa, hogy később lett kikapcsolva, mint amikor, majd elindult visszafele. Útközben valahol megszabadult a gyilkos fegyvertől és a ruháktól, amit viselt. A Tonyba olyan 20 óra 20 perc körül érkezett meg, és felhívta az üzlettársát, majd áthívta a prostituáltat. Szerintük az ok a gyilkosságra Christine életbiztosítása volt, hogy ki tudja fizetni a tartozásainak egy részét. Ugye augusztus 30-án volt a megvásárolt földterület kifizetésének végső határideje. Az, hogy az új életbiztosítási szerződés még nem lépett hatályba, az csak egy hibás számítás volt a férfi részéről. A lányát nem akarta megölni, de ő felébredt, és látta, hogy mit tesz az anyjával. Lássuk, milyen bizonyítékokra hagyatkozva álltak elő ezzel az elmélettel. Dr. James Pang volt a szakértő patológus, akit tanúskodni hívott a vád. A testek megtalálásakor ő ment ki a helyszínre, és ő végezte el a boncolásokat is. Pang a gyilkosság helyszínére csak 7 órával a testek megtalálása után érkezett. Ekkor is csak megfigyelte a helyszínt, és nem végzett semmilyen vizsgálatot, mert állítása szerint nem akarta megzavarni a helyszínelők munkáját. A férfi szerint a halálideje 19 óra és 19 óra 15 perc között volt. Ezt a megállapítást a gyomor tartalmának megvizsgálása után tette. Megnézte az emésztés mértékét, és így jutott erre a következtetésre. Ezeket a teszteket nagyon kétségbe vonják majd később, mert az emésztés megvizsgálása nem ad pontos időt. Mivel későn érkezett, majd órákig csak megfigyelte a helyszínt, ezért nem végzett olyan fontos vizsgálatokat, mint testhőmérsékletmérés, rigor mortis mérés, és nem érte meg a gyomor tartalmát sem. Ezek sokkal pontosabb időpontot adtak volna. Szóval innen jött a vád 19 órakor történő gyilkosság elmélete. Ehhez még hozzátették Margaret Dance szemtanúvallomását is. Meg kellett magyarázzák azt is, hogy Christine miért volt pucéran, és hogy miért feküdt le korán, tehát kitalálták, hogy biztos férje mondta neki, hogy feküdjön le korábban, hogy szeretkezni tudjanak. Amúgy sehol nem említik, hogy a nő szokása lett volna a pucéran alvás, tudom, hogy egyesek úgy alszanak, és jó lenne tudni, ha ez neki is szokása volt-e vagy sem. Megölte a feleségét, és ott tartunk, hogy meg kell magyarázni, hogy miért lett a számítógép később kikapcsolva.
A vád szerint Landi még a házban tartózkodásakor megváltoztatta a számítógépe időbeállítását, hogy azt mutassa, hogy ez 22 óra 52 perckor lett kikapcsolva. A vád szakértője egy Martin nevű férfi volt, felteszem a teljes nevét ide, mert sehol nem találtam meg, hogy kell kiejteni, és ő bemutatta, hogy hogyan lehet a számítógép óramutatóját meghekkelni, hogy az más időt mutasson. Elmondta, hogy ha valaki egy floppy lemezre tesz egy programot, akkor azzal manipulálni lehet az időt. Ha valakit érdekel pontosan, hogy mit mondott, akkor annak megírom a hozzászólásba, de most nem látom az értelmét, hogy ezt elmagyarázzam. Aláhúzom, hogy ő csak azt mondta, hogy meg lehet változtatni az időt, nem azt mondta, hogy Landi meg is változtatta. Az idő változtatására ő nem talált konkrét bizonyítékot, csak arra, hogy a számítógép biztonsági mentési fájljait manipulálták. Mikor ezeket megvizsgálta, rájött, hogy rossz időrendi sorrendben voltak. Később egy másik szakértő rájön, hogy a biztonsági mentési fájlok azért voltak rossz időrendi sorrendben, mert a számítógép vírusos lett. Egy KAK-nak nevezett vírus lett letöltve véletlenül egy e-mail megnyitásakor olyan 6 héttel a gyilkosság előtt. Mikor a szakértő eltávolította a vírust, akkor a biztonsági mentési fájlok ismét helyes sorrendbe kerültek. A számítógép manipulációja után a férfi visszavezetett Petoniba. Útközben megszabadult a gyilkos fegyvertől és a ruháktól, amit viselt. A gyilkos fegyver a vád szerint a férfi saját szerszámai közül származhatott. Világoskék, sötétkék és narancsszínű festékforgácsokat találtak az áldozatok sérüléseiben. Ezek a gyilkos fegyvertől kerülhettek ide, a brutális támadás során a festék leeshetett róla. A világoskék és narancs festékforgácsok színre és kémiai összetételre megegyeztek azzal a festékkel, amit Landi használt, hogy megjelölje a saját munkaeszközeit. Ez nem azt jelenti, hogy biztosan innen származik, csak hogy a festék pont ugyanolyan összetételű és színű volt. A sötétkék festékforgácsok eredete mai napig nem nyilvánvaló. A férfi a szerszámait a kulcsra zárt garázsban tartotta, és a kulcsot megtalálják majd Krisztin kézitáskája alatt a konyhában. Nyilván, ha ő tette, akkor hamarabb is magához vehette, nem kifejezetten aznap este vette ki őket. A fegyvert és a ruhákat, amelyeket állítólag viselt, mai napig nem találták meg. Szóval Landi kevesebb, mint 2 óra 49 perc alatt kellett megtegye az összesen 290 kilométeres utat. Tudjuk biztosan, hogy 17 óra 38-kor és 20 óra 28-kor Petoniban volt. A rendőrség többször is megpróbálta megtenni a Petoni és a Palmerston North közötti oda-vissza utat úgy, hogy időbe legyenek, de nem sikerült. A rendőrség legjobb ideje 3 óra 2 perc volt. Ebből az odaút 1 óra 29 perc volt, és majdnem 100 kilométeres átlagsebességgel mentek. Meg kell jegyezni, hogy 21 órakor indultak el, mikor az utak jelentősen csendesebbek voltak, mint amit Landi tett volna. A visszautat 1 óra 33 perc alatt, vagy 39 perc alatt tették meg, 91 km/órás átlagsebességgel. Brain Bruce, a The Investigator televíziós műsor műsorvezetője is megpróbálta megtenni az utat, de ő sem tudta. Ő arra a következtetésre jutott, hogy Landi később követhette el a gyilkosságokat. A North and South Magazine 2008-ban próbálta megtenni az utat. Hogy autentikus legyen, ők augusztus 29-én indultak el, 17 óra 38-kor egy hasonló autóval. Az utat oda leggyorsabban 1 óra 49 perc alatt tették meg, 79,2 kilométeres átlagsebességgel. A visszaút 1 óra 44 perc volt, 82,8 kilométeres átlagsebességgel. A legrövidebb útvonal szerint is a férfi elkapott volna egy nagyon forgalmas útszakaszt, ahol nem tudott volna gyorsan hajtani. A rendőrség szerint oda tudott érni, még ha ők ezt nem is tudták megcsinálni, mert Landi 120 km/órás átlagsebességgel mehetett, és nem tarthatta be a szabályokat. A benzinfogyasztást is megnézték, a számítások alapján 75,9 vagy 80 liter benzinre lett volna szükség az út megtételéhez, a férfi tankja 68 literes volt. Mikor 30-án megvizsgálták az autót, akkor ebben még maradt 10 liter benzin. Nincs rá bizonyíték, hogy útközben megállt volna benzinért, de lehetett nála kanna a rendőrség szerint, amit később kidobott. A kilométer-óra állást is megnézték, augusztus 21-én, 9 nappal a gyilkosság előtt 80.589 kilométert mutatott az óra. Augusztus 30-án 81.859 kilométert mutatott. Ne jegyetek meg, nem kell számolni, szóval a megtett 1270 kilométerből
847 kilométerrel a rendőrség el tudott számolni. Marad 423 kilométer, amivel nem tudtak elszámolni. Szerintük ez azt jelenti, hogy abból a 423-ból bőven lett volna elég kilométer, hogy megtegye azt a 300-at, az oda-vissza utat, de én nem értem, hogy akkor másnap 30-án, mikor oda a házához vezetett, akkor hol van az a maradék 150 kilométer. Mert 423 mínusz a 300, ugye ez csak 123 kilométer marad, de a visszafele út a 150 lett volna. Szóval én ezt nem biztosan értem, lehet, hogy azt is beleszámolták az eredeti számolásokhoz, de nem tudom. Beszéljünk a pólóingről. A vád szerint Landi megszabadult minden ruházattól, amit a gyilkosság során viselt, kivéve attól a pólóingtől, amit a cipzáros melegítő alatt hordott. Mikor 30-án megállították és bevitték a rendőrkapitányságra, akkor átkutatták az autóját, és itt egy podgyászban találtak egy Lancia márkájú sötét színű pólóinget. A pólóinget csak 59 nappal később vizsgálták meg, és 2 gombos tűfej méretű foltot találtak rajta, az egyik az ujjnál volt, a másik a mellkason egy ott lévő zseben. Az inget először elküldték az FBI-nak, vagy Scotland Yardnak is, de ők nem tudtak vele mit kezdeni, mert túl kicsik voltak a foltok. Végül egy texasi szakértő is megvizsgálta ezt, és itt megállapították, hogy ezek emberi szövetet és vért tartalmaztak a foltok. A következő információkat mutatják be majd az első és a második eljárás során is, szóval 3 fajta tesztet végeztek a zseben lévő folton. Az egyik egy DNS teszt volt, egy IHC teszt és egy mRNA teszt. Az IHC vizsgálat szerint a szövet központi idegrendszeri szövet volt, vagy agyszövet, vagy pedig gerincvellő. Ezt több független szakértő is alátámasztja majd később. Az IHC vizsgálat viszont nem tudja megállapítani, hogy emberi vagy állati eredetű-e a központi idegrendszeri szövet. Bár a nő DNS-e is a folton volt, nem biztos, hogy ez a szövettől származik. Lehet, hogy korábban került oda, majd a szövet pont rákerült. Kicsi rá az esély, de lehetséges. A védelem azt mondta, hogy ez a központi idegrendszeri szövet állati hústól származhatott, amit a férfi akkor evett, mikor a pólót viselte. A hasonló szövetek felhasználása feldolgozott hústermékekben erősen szabályozva van világszerte. Megesik, hogy egyes disznótermékekbe belekerül, de nagyon kevés rá az esély. Hogy megállapítsák, hogy emberi vagy állati eredetű volt-e, egy bizonyos mRNA vizsgálatot hajtottak végre. Én sem értem, hogy ez hogy működik, de a lényeg, hogy ezelőtt ezt még soha nem használták bírósági eljárás során, és mai napig is nagyon minimálisan van használva, és nem hasonló dolgok megállapítására. A vizsgálat eredménye az volt, hogy valószínűbb, mint nem, hogy a megtalált szövet emberi volt. A védelem azt állította, hogy ha a szöveg tényleg Krisztiné, akkor könnyen keresztszennyeződésről lehet szó, miközben a rendőrség vagy a laboratórium vizsgálta az inget, rákerülhetett a szövet. A vád szerint ez nevetséges feltételezés. A védelem aláhúzza azt is, hogy furcsa, hogy a férfi autóján, szemüvegén, cipőjén, nadrágján és házassági gyűrűjén sem találtak vért, pedig a ház tele volt ezzel. A rendőrség szerint ő kesztyűt és azt a melegítőt szettet viselte a gyilkosságkor, és ezért nem találtak vért. A másik volt az ujjnál volt, ez vérfolt volt, és kiderült, hogy Ambertől származott. Ez a pólóing nem ugyanaz volt, amiben a prostituált látta, és nem is hasonlított arra, amiben futni látták a parókás férfit. Ennek ellenére a vád szerint akkor került rá a folt vagy foltok, mikor levette a gyilkosság során viselt fedőruhát. A férfit végül bűnösnek találták és életfogytiglanra ítélték, 17 év feltételes szabadlábra helyezés nélküli időszakkal. Megpróbálja fellebbezni az ítéletet, de helyette felemelik a feltételes szabadlábra helyezés nélküli időt 17 évről 20 évre. 2013. október 4-én megengedik, hogy egy új eljárás legyen arra hivatkozva, hogy a halál ideje, amit dr. Peng megállapított, hibás volt. Volt rá bizonyíték, hogy Landin nem manipulálta a számítógépet, és a pólóingen lévő szövet nem emberi volt. A férfit kiengedik a börtönből október 5-én, és 2015-ben kezdődik el a második eljárás. A második eljárás során a vád jelentősen megváltoztatta a véleményét a gyilkosság idejéről. Azt állították, hogy Landi 29-éről 30-ára virradóan vitte véghez a tervét, valamikor az éjszaka közepén vezethetett haza, a prostituált elmenetele után és még éjjel 1 óra előtt. Megölte a családját, visszavezetett, és 4 órakor már a motelnél is volt.
Az ok a gyilkosságra ugyanaz, az életbiztosítás. Szóval dr. Peng részben visszavonta vagy megváltoztatta az első vallomását, és most azt mondta, hogy nem tudja megállapítani a halál pontos idejét, csak egy becslést tud adni. Ő annó azt mondta, hogy 19 óra körül halhattak meg, legkésőbb 19 óra 15 perckor, mert az étel nem volt megemésztve a gyomorban. Most azt mondja majd, hogy egy 14 órás időkeretben bármikor meghalhattak, és a 19 óra, amit csak először mondott, egy lehetőség volt az összes közül. Megváltoztatta a véleményét, mert az évek során több szakértő is azt nyilatkozta, hogy az emésztés mértékéből nem lehet megállapítani pontos halálidőt, szükség lett volna azokra a mérésekre, amelyeket ő nem végzett el. Szóval azt mutatták be, hogy akár az is igaz lehet, hogy mindenki szokáshoz illően ment ágyba, és a számítógépet is ők kapcsolták ki. Most már, hogy nem kellett megmagyarázni a számítógép lezárásának idejét, Martin azt tanúskodta, hogy ő soha nem állította, hogy Landi megváltoztatta az időbeállításokat. Ő csak bemutatta, hogy ez lehetséges. Ez amúgy technikailag igaz. Ő csak arra talált bizonyítékot, hogy a biztonsági mentési fájlokat manipulálták. Már mondtam, hogy majd később kiderült, hogy ez egy vírus miatt volt. A festékforgácsokról ugyanazt mondták el, mint az előző eljárás során, aztán a 290 kilométeres út már nem okozott fejfájást a vádnak, mert nem kellett bebizonyítani, hogy csak 2 óra 49 perce volt az egészre, ugye ott volt az éjszaka nagy része. Aztán ugyanazokat az információkat tudjuk meg a pólóingről is. Feljönnek új részletek a második eljárás során, és ezek nagyon érdekesek szerintem. A vád szerint Landi az életbiztosítás miatt gyilkolta meg a családját. A két férfi, akitől a földterületet vették, elmondták a bíróságnak, hogy egyszerűen másnak adták volna ezt, ha nem jön meg a fizetés, és volt is már egy amerikai jelentkező. Azt állították, hogy nem zaklatták volna Landit a fizetés miatt. Persze megjegyezném, hogy ezt Landi nem tudhatta, neki az adósság fenyegetése valódinak tűnhetett, és nem is vagyunk benne biztosak, hogy ez a két földterület tulajdonos igazat mondott a bíróságon. Nem állítom, hogy hazudtak, csak mondom, hogy lehet, hogy szépítették a dolgokat, hogy ők ne tűnjenek olyan rossznak. A második eljárás során derül ki az, amit már mondtam, hogy 21 hajszálat találtak Krisztin kezébe. Ezek feltételezetten a gyilkostól származtak. Sem a vád, sem a védelem nem vette ezeket figyelembe az első eljárás alatt. 2003-ra a hajszálakat megsemmisítették, szóval nem lehet őket felhasználni. Mindkét áldozat körme alatt találtak olyan férfi DNS-t, ami nem Landitól származott. Ez alatt az eljárás alatt hallunk erről először, és soha többet, mert nem találták meg, hogy kinek a DNS-e volt ez. Több olyan új lenyomatot és DNS mintát is találtak a testek és az ablak közelében, amit mai napig nem azonosítottak. Nyilván sokan járnak egy házba, és sok ember hagyja ott a DNS-ét random helyeken, de jó lett volna, ha legalább a testek körül talált DNS forrásokat ellenőrizik. Találtak egy karkötőt Landi autójában, ami a vád szerint az ékszeres dobozból származott. A védelem nem tudta bebizonyítani egyiket se, hogy onnan származott vagy nem, szóval ez mai napig így a levegőben van. Aztán már említettem, hogy Landi üzlettársának neve titokba lett tartva az eljárások során. Nem tudom még én sem, hogy ki lehetett a férfi, pedig megpróbáltam találni a nevét. Nyilván nem mondtam volna el a videóban nektek, csak én voltam kíváncsi. Kiderül, hogy a gyilkosság napján, augusztus 29-én Landi üzlettársa kihívta a rendőrséget. Reggel 10 óra után 2 hitelező jelent meg a házánál, és pénzt követeltek. A hitelezők $70,000 szőlődugványt adtak oda Landinak és partnerének, akik ebből nagy profitot ígértek. Most a hitelezők azért mentek, hogy követeljenek $16,000 előleget a dugványokért. Mikor a férfi azt mondta, hogy nincs pénze, akkor megpróbálták elvinni a háznál lévő szőlődugványokat, erre az üzlettárs pedig felhívta a rendőrséget. Ez volt az az üzlettárs, akivel Landi beszélt a motelből. A rendőrség amúgy gyanúsítottként tartotta számon sokáig ezt a férfit, és immunitást is ígértek neki, hogy elmondja, hogy ő és Landi mit tettek az áldozatokkal. A férfit majd kizárják a gyanúsítottak közül, a bírósági eljárás során anonimitást kap, és a második eljárás után pedig a férfi elhunyt, ha jól tudom, rákban. Landit ismét bűnösnek találták, és folytatta az addigi büntetését. 2007-ben a Fellebbviteli Bíróság elutasította a férfi fellebbezési kérelmét, és 2019-ben a Legfelsőbb Bíróság is elutasította ezt. Viszont a Legfelsőbb Bíróság elismeri, hogy az mRNS bizonyítékot, vagyis azt, hogy a központi idegrendszeri szövet valószínűleg emberi volt, nem lett volna szabad bizonyítékként elfogadni a bíróságon.
Nem vonták viszont vissza a bűnös ítéletet, mert szerintük ez nem gyengítette a vád által bemutatott esetet. Az, hogy a Foltnál volt felesége DNS-e, szerintük elég bizonyíték arra, hogy tőle származott. A férfi azzal magyarázta ezt, hogy az általa megevett húsról került oda a szövet, de a bíróság szerint ez nem volt logikus, és túlságosan nagy egybeesés lett volna. Persze ide számolták még a festékforgácsokat, a lánya vérét a pólóingen, és azt, hogy az ablak felfeszítése beállított volt. Most kérdezheted, hogy voltak-e más gyanúsítottak az évek során, én kettőről tudok. Az első egy Ash Murphy nevű férfi, ő ingatlanosként dolgozott és házas volt. Nagyon közel állt Kristinhez, annyira, hogy egyesek azt sejtették, hogy kapcsolatuk volt. A férfi megölte magát 5 nappal a gyilkosság után. Az elmélethez tesz hozzá az is, hogy találtak egy terhességi tesztet Kristin szobájában. Landi azt állította, hogy legalább 3 hónapja nem feküdt le a feleségével, szóval kitől lehetett volna terhes. Aztán beszélünk Glennről is, Kristin testvéréről, ő a második lehetséges gyanúsított egyesek szerint. A férfi orrán egy kicsi vágást vagy karcolást vettek észre 30-án. A házát, mikor átkutatták a fürdőben, találtak olyan vérfoltokat, melyek Ambertől és Kristintől származtak. Hozzátenném, hogy nem értem ezt a bizonyítékot, mert a saját elmondása szerint a férfi hozzányúlt Amber testéhez, mielőtt megjöttek a mentők, hogy ellenőrizze, hogy van-e pulzus a lánynak. Szóval szerintem a vérrel lehet logikus magyarázat. A második eljárás során őt durván kikérdezik, és miközben tanúskodik, megvádolják a gyilkossággal az esküdtszék előtt. Most beszéljünk, mi történt 2022-től napjainkig. 2022. augusztusában Landi fellebbezés ideje eljött, és megpróbálta ezt kérelmezni, de elutasították. 2023-ban ismét elutasították a kérelmét, végül 2025 áprilisában elfogadták, és májusban a férfi szabadult. Ő jelenleg 66 éves. Persze ez feltételes szabadlábra helyezés, Landi nem látogathatja meg felesége és lánya sírhelyét, és nem beszélhet a médiával. Nem szabad sem alkoholt, sem drogokat fogyasztania, és bármikor megkérhetik, hogy adjon tesztet. Ha lesz partnere, akkor ezt el kell mondja a pártfogó felügyelőjének. Nem lehet közösségi média profilja, nem regisztrálhat társkereső oldalakra, és nem nézhet pornográfiát, mivel életfogytiglanra ítélték, bármikor visszahívhatják. Most az én véleményem következik. Szerintem Landi bűnös, de én, ha az esküdtszék lettem volna, nem ítéltem volna el. Mint Scott Peterson eseténél is, itt is elveszünk a részletekben. Úgy gondolom, hogy igenis felesége agyszövete volt a pólóingen, a festékforgácsok is ugyanazok voltak, és azért tette, mert meg akarta kapni az életbiztosítást. Ő az egyetlen, akinek lett volna lehetősége és oka megölni a feleségét. Legalábbis azok alapján, amit bemutattam nektek. Úgy érzem, hogy a bíróság arra hivatkozva tartotta fenn a bűnös ítéletet, hogy túl sok különös egybeesés kellett volna történjen, hogy a férfi ellen ezek a bizonyítékok gyűjjenek össze, és ezzel egyetértek. Ami biztos, hogy valaki olyan követte el a gyilkosságot, aki ismerte a ház elrendezését, tudta, hol van Kristin hálószobája, ismerte a család szokásait, hogy mikor lesznek ágyban, és a gyilkosság módja az, hogy szinte csak a fejet érték sérülések, és arra utal, hogy a gyilkos ismerte Kristin, és ez egy ilyen emocionális érzelemmel teli tett volt. Az is igaz, hogy jó lenne többet tudni arról az Ash Murphy nevű férfiról, a lehetséges szeretőről, az ő feleségének vagy ismerőseinek volt alibije, miért ölte meg magát a gyilkosságok után. Aztán jó lenne tudni azt is, hogy kinek a haja volt Kristin kezében, hatalmas hiba, hogy ezt megsemmisítették. Teljesen megértem amúgy, ha ti elítéltétek volna, mert ahogy mondtam, szerintem is bűnös a férfi. Ha viszont ártatlannak tartjátok, akkor írjátok meg nekem a hozzászólásokban, hogy miért gondoljátok ezt. Ez volt a mai eset. Mint mindig őszinte részvétem szeretném kifejezni Amber és Kristin elvesztése miatt. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok és meghallgattátok a videót. Ha érdekel, nézzétek meg az előző videómat, ez egy 2 részes eset, melyben a Lacey és Connor Peterson gyilkosságáról beszélek. Igen, más mondani valóm nem igazán van. Mint mindig, vigyázzatok magatokra, legyetek jók és találkozunk később. Sziasztok!